A Szabolcs-Szatmár-Bereg vármegyei kormányhivatal által szervezett rendezvényre olyan vállalkozókat és munkavállalókat hívtak meg, akik már aktív szereplői a munkaerőpiacnak. Ezúttal nem a munkaerőpiacra való bevonás, hanem a munkaerőfejlesztés volt a fórum célja. Alapjában véve cégeket kerestünk meg Nyíregyháza és térségében, mert hogy olyan pályázati lehetőségek állnak rendelkezésre, amelyek a cégeknek a speciális képzési igényeire nyújtanak segítséget. Ennek része egy foglalkoztatási támogatás is egyébként a korábbi konstrukciókkal ellentétben, tehát itt kifejezetten azoknak a cégeknek és a cégekkel munkaviszonyban álló munkavállalóknak szól a program, akik már valahol dolgoznak, és akiknek a munkai továbbképzése ezáltal lesz biztosítható. Kovács Ferenc Nyíregyháza polgármestere azt mondta, a vármegye székhelyt kevésbé veszélyezteti a fiatalok elvándorlása, mint a többi vármegyei települést, de a bérek más vármegye székhelyekkel összehasonlítva Nyíregyházán alacsonyabbak, ezért szükség van a versenyképesség javítására. Egyrészt a cégek versenyképességének a javítását szolgálja, a magasabb képzett dolgozóik vannak. A dolgozók számára persze ez magasabb bért is jelent, de erre akkor kerülhet sor, hogyha a cégeknek olyan megrendelései vannak, tehát így zárul a kör. Én azt remélem, hogy ez itt Nyíregyházán nagyon sokat fog jelenteni, mind a munkáltatóknak, mind a munkavállalóknak. Bár sokan félnek attól, hogy a túlképzett munkaerő elhagyja az őt fejlesztő munkáltatót, Soltész Attila szerint a szakképzetlen munkaerő nagyobb kockázatot jelent egy vállalkozás hatékonyságára nézve. Az ügyvezető az elsők között csatlakozott a programhoz, és tapasztalatait megosztotta a közönséggel is. Nekünk nagyon sikeres ez a program. Az oktatást, a belső képzést azt már egy kisméretű cég sem tudja nélkülözni, nem hogy a mi 105 fős cégünk. Mi Office, Lean, CAM, targoncakezelő, darukezelő képzést vettünk igénybe, és nagyon tanulságos egyébként az egész folyamatnak az eredménye. Mindenképpen igényli azt, hogy a felső vezetés meggyőződjön arról, hogy ténylegesen aktívan részt vesznek, még akkor is, amikor a számítógép mellett ülnek a dolgozók. Nyilván képzése válogatja, de egy középvállalat kénytelen fejlődni annak érdekében, hogy a hatékonyságot növelje. A GINOP Plus program keretében a munkavállalók egyebek mellett bértámogatásban, szakirányú, informatikai vagy idegen nyelvi képzésben részesülhetnek 18 hónapon keresztül. A makro, kis és középvállalkozások 75, a nagyvállalatok maximum 150 millió forint támogatást igényelhetnek. A projekt 2027. október 31-éig nyújt segítséget a munkavállalóknak. A támogatás igénylésével kapcsolatos részletekről bővebben a munka.hu oldalról tájékozódhatnak az érdeklődők.